nekem azok a napok mindörökre szentek maradnak. Még most se tudok róluk elfogódottság nélkül beszélni. Szörnyű, hogy mind a mai napig nem sikerült igazán a helyére tenni. Történhetett bármi később, magyarázhatták innen vagy onnan a dolgokat, az, aki részt vett a 23. felvonuláson, biztos benne, hogy ez egy tiszta ügy volt. Csak meg kell nézni a konkrét követeléseket. A szovjet csapatok kezdjék meg kivonulásokat az ország egész területéről. Általános egyenlős titkos választásokat. A gyárak, bányák legyenek valóban a munkásoké. Új kormány Nagy Imre vezetésével. Teljes szólás, sajtó és gyülekezési szabadságot. A bűnös vezetők leváltása és bíróság elé állítása. Politikai foglyok szabadon bocsátása. A Kossuth Cimer visszaállítása. Március 15-ét és október 6-át nyilvánítsák nemzeti ünnepé. A zsarnokság és az önkény jelképét a Sztálin szobrot azonnal távolítsák el. Besenyei Ferenc színművész 56-ban 37 esztendős a Nemzeti Színház tagja. Én úgy gondolom, hogy egy nép saját maga ellen nem csinál forradalmat. Maga ellen nem csinál. Egy nép csak kínzó, a hatalommal visszaélő vezetői ellen tud forradalmat csinálni. Tiltakozni. Tiltakozni a gyötrés, a bizonytalan élet, a sanyargatás ellen. Minden igaztalan ellen, amit csak rákényszerítettek. Yeah.
Wittner Mária 19 évesen áll a forradalmárok közé. 20 éves voltam, amikor letartóztattak. 21, amikor halálra ítéltek. Krisztusi korban szabadultam, 33 évesen. Nem különös? Néha úgy érzem, meghalt a lelkem. Ott ért bennem a vágy, hogy szabadulni. Szabadulni innen, de nem mindenáron. Amikor végre kijöttem a börtönből, úgy éreztem, nem szívom meg. Csak távol a börtönön. Konok hőséggel hordozom az úttalan hozótokon, sem a vállam és sem a markom, de fogom, viszem és megtartom. És fogcsikorgatva hirdetem, nem ért véget a küzdelem, mert valami még megmaradt, görcsi basztja a markomat. De markomban még itt a szó, a láthatatlan lobogó. Erekjém, kincsem, fegyverem, magasra tartom és lengetem, és vélem fogal és örömmel, vad üvel és örült örömmel, és mentem mindeken által, intéltő végső akarással. Dúlt otthonom rég összedőlt, kifordult a lovamatot. Társaimat átvásodolta, mögötte még a potlokot. Megmarkolom és nem hagyom. Ha le is szakad a két karom, ha két lábom térdig kopik, de feljutok a csúcsokig. És utolsó jussamat, a szót, ezt a szent, tépet lobogót, kitűzöm fent az orvokon, és a csillagoknak megozgathatom. Tudod, a fáj, nagyon fáj még. Nem jött a reggel, nem adott estét. Csak húsz álmot, hogy lehetnénk, akik voltunk, akik lennénk. Tudod, a szó nem szól már. Nem lett a vers írott sorra. Jött egy gondolat, táncrendbe állt, várta az ünnepen, a kérő hívó szavát.